Fiatal pár! Rátok büszkén nézünk. Jó kívánságunkat hozzátok intézzük, kik az élet útjára léptek ma, nem vezéretek legyen a mindenható Isten. Ármány, szerelem meg ne tántorítson, a hit a szeretet bátorítson. Szüleitektől is kaptatok ezer jó tanácsot, én pedig a Nászép nevében kívánok nektek először, ami a legkönnyebb, bőrgyermekáldás, és ami a legnehezebb, de remélem és itt mindenki, hogy menni fog, nagyon sok boldogságot. Én az ifjú pár! Az első dolog, hogyha csókot akartok adni egymásnak, és a vendégek buzdítanak benneteket, akkor fel kell állni. De most nem buzdítsd! Vacsora alatt meg lehet tenni, de nem úgy, hogy ütjük az étkészletet, hanem egyszerű, álljatok fel, megmutatom. Igen, kedves vendégek, elkezdenek kapcsolni, és lehet mondani, hogy csókot! Engedjék meg, hogy mielőtt behoznám az első tál levest, nem halljuk. Mielőtt behoznám az első tál levest, elmondjam önöknek, hogy a fiatal pár megkért engem, hogy köszöntsem önöket, és mondjam el, hogy mi fog itt reggelig, hajnalig tartani. Hát ünnepünkön kívánunk egy kellemes jó estét, öröm és boldogság járja át a minden vendégtestét. Jó kedvet, vidámságot, jó lesz nekünk látnunk, köszönjük, hogy eljöttél, és nagyon is vártunk. Zene is lesz, táncolhatsz, kapsz enni, inni, ölben kelljen téged majd reggel hazavinni. Lábadról mindkét cipőt le kell majd táncolnod, jó lenne, ha szemöldököd, nem kéne ráncolnod. Ülő embert órák hosszat ne kelljen látnunk, de konkrétan erről még néhány szót váltunk. Kotyold a borocskát, vagy amit szeretsz, és engedélyt is adunk, hogy részeg is lehetsz. De ha ma is úgy döntesz, hogy józan leszel, s magadban nagykárt nem teszel, elfogadjuk döntésed, csak érezd jól magad, húsokkal sütikkel, törzs meg a gyomrodat. Egybe keltünk mi ma, mert így akartuk nagyon, ígérjük, hogy mi egymást soha nem ütjük, agyon. Nem vágyunk mi már semmi másra, csak kicsi és nagy eszlás, egy boldog élet után egy még boldogabb jöhet, és ahogy az előbb mondtam, egy gyermek után legalább még egy három jöhet. Én az ifjú pár! És hát ahogy ígértem, behozom az első tálállást, megmutatom itt is. Hát tudom minden körül magában, hogy nem üres kézzel jövök a konyhából, én jó tyúkusleves hozok-e tálba, mi nem sós, nem sótlan, el van ezt találva. Amit tyúk ebbe belefő, se szelese száma, benn van szegényeknek, beszélje zuzzája. De jaj, a kakasok sítnak a ház oldalába, de ne sajnáljuk most a tyúkokat, aki vékony a neve, az is egyen sokat. Megkezdjük most már a vacsora felhordást, minden vendég hozzálásson folyvást. Senki ne kér a másiktól biztatást, én ígérem, ha ez a tálleves elfogy, hozunk tám még mást. Minden kedves vendégünknek jó étvágyat kívánok! És hát akkor engedjétek meg, hogy elmondjam nektek, el kell fogyasztanatok az első tányérlevest. Szép magyar szokás szerint, van óvodásak voltunk, és tanultunk egy dalt, ami úgy szólt, hogy két szerelmes pár, egy tányérból esznek, és soha össze nem vett. Egyedi ilyet nem lát máshol. És akkor két kanállal, egy tányérból. Jó étvágyat kívánok! Köszönjük szépen! Hogy érzed, Vivi? Neked ez így jó? Egész életed küzdés! Neked ez így jó? Jó, azért hozzuk ki helyét! Hát jó étvágyat, az ízek könnyű!
Köszönjük a helyzet! Meghoztam a sültes nálat, és ezt egyedül az ifjú feleségnek adom, így előre kapjon, és könnyebben táncolja el majd a feleségnek. A levestől is rosszul jár, és így Thank you.